Hallottad? A Skyway eljött Budapestre. Egyenlőre egy konferencia keretében, hisz pár nappal ezelőtt ismét találkozhattunk vállalkozásunk néhány vezetőjével. Szervusz, engem Tóthné Vivinek hívnak. Friss, izgalmas hírekkel és néhány sztorival jövök. Rendkívül szimpatikus számomra, hogy a Skyway élő konferenciák mindig mentesek a rózsaszín habos, tapsolós, hangzatos, ígérgetős túlzásoktól. Megint okos, logikus, tényeken, számokon, valós alapokon nyugvó információkkal gazdagodtunk. Tulajdonképpen a saját vállalkozásunk fejleményeiről informálódtunk, mint befektetők, mint társ tulajdonosok. Vezető munkatársként a videóim, publikációim kapcsán gyakran kérik tőlem, de mondd el részletesen, mi ez a Skyway-féle innováció. Nagyon nehéz megfogalmazni, szavakkal szemléltetni egy olyan dolgot, amit még nem ismer senki, vagy csak igen kevesen. Dr. Szibirjakov mérnök közgazdász akadémikus, aki 2 évtizede a projekt igazgatósági tagja, egy igen jó hasonlattal élt. Próbáltad volna elmagyarázni mondjuk 1997-ben, mi mindent tud egy okostelefon. Képzeld el, ha megkérdezed 20 évvel ezelőtt valakitől, hogy na és milyen képet csinál a telefonod, és arról beszélnél, hogy lesz hamarosan olyan szupertelefon, amivel a világ másik felén élő családtagod meg tudja mutatni neked, hogy most épp a tengerparton sétál. És ezt akár kisfilmen el is küldheti a te szupertelefonodra. Érted volna ebből valamit? Vagy egy kicsit hitetlenkedve fogadja? Körülbelül ilyen összehasonlítgatni például a most ismert vasútat, gyorsvasútat a Skyway rendszerével. Előadás közben egy röpke pillanatra, engedve a kisördögnek, eszembe jutottak azok a kényelmesebb kételkedni, mint utána járni felfogású emberek, akik ennyi nyilvános adat, tévériport, újságcikk, kiállítások, elnyert díjak, nyilvánosságra hozott szerződések, elkezdődött építkezések, sikeres tesztek, és nem sorolom, után is azt kérdezik, létezik-e a technika, aminek tulajdonos társai vagyunk. Miközben a cégünk már a sorozatgyártásra készül, és hurpálya összeszerelő robotokat tervez, méghozzá szakembereket ámulatba ejtő tempóban. Azt hiszem, a Siemens neve mindenkinek ismerős. A 2016-os berlini Innotrans közlekedés technikai világkiállításon a Siemens igazgatója is meglátogatta a Skyway standját, és nagyon gyorsan elnyerte a tetszését a felvázolt technológia. Többek között rákérdezett arra is, mennyi idő alatt építették meg a kiállított Unibike és Unibus kabinokat. Hogy hihetetlenül túlzónak ne hangozzék az igazság, a Hur Technológiák Zrt. Vezérigazgató helyettese óvatosan azt válaszolta, 1 év alatt. Amit a kedves vendég elképedve konstatált, szerinte, idézem, képtelenség egy működő prototípust a tervezéstől kezdve mindössze 1 éven belül megvalósítani. Ezek után meghívást kapott arra, hogy legyen jelen az első már a Hur pályán történő működés bemutatásánál. Valójában 3,5 hónap alatt készültek el a kabinok, amit csak akkor vallottak be a Siemens igazgatójának, amikor elfogadva a meghívást november végén jelen volt az első megtett tesztkilométereknél. Igen, nálunk ez jellemző a fejlesztések, kivitelezések tempójára. Gyakorlatilag a tervező asztalon még osztottak-szoroztak, miközben az üzemben már elkezdték a gyártást. Nem kis büszkeséggel tette hozzá az előadó, hogy semmin nem kellett utólag javítani, módosítani. A mai napig az elsőre legyártott kabinokat mutatják be a tesztparkban az érdeklődő, szerződő vásárlófélnek. És ha már sztorizunk. Rod Hook volt ausztrál közlekedési miniszter, a Skyway Ausztrál vegyes vállalat elnöke kérdezte egy alkalommal a feltaláló főkonstruktőrtől, amikor például a kiváló hangszigetelésről és profin megoldott szellőzésről beszélgettek. Dr. Junicki, van valami apróság, amire még nem gondoltál? Amire nem dolgoztál ki megoldást? Anatoli Junicki ezt válaszolta. Nyet. Dr. Junicki egyébként előszeretettel dolgozik fiatalokkal. Fiatal vezetők tárgyalnak az érdeklődő országok minisztereivel, gazdasági szakembereivel, nagy befektetőkkel, vállalatvezetőkkel. Szó szerint körülveszik ifjú mérnökök, akiket ő tanít, képez,
akiknek szívesen adja át a hatalmas tudását. Igen, nagy örömmel hallottuk, hogy megvásárlásra került egy hatalmas összeszerelő műhely, amit a legmodernebb gyártóeszközökkel szereltek fel, úgy, mint lézervágó, lézerhegesztő, 3D-s nyomtató, stb. Mert nagyobb biztonságot akarnak elérni, mint amit a szabályok előírnak. És egy igen kecsegtető információ a kedves tulajdonostársaknak: néhány hónap múlva elérhető lesz az úgynevezett belső tőzsde. Ez lesz az a fórum, ahol az önhibájából vagy önhibáján kívül résztulajdon vásárlásról lemaradt kis vagy nagy befektetők tőled tudnak részvényt vásárolni. Tőled, aki már résztulajdonos vagy. Persze az, hogy te felajánlod eladásra a tulajdonrészed, illetve ha igen, akkor mennyiért, teljes mértékben rajtad múlik. Fontos viszont, a nyilvános tőzsdei bevezetés, az IPO akkor várható, amikor a vállalkozásunk anyagi szempontból önfenntartó lesz. És a már elindult, illetve a napokon, heteken belül induló 40, az utolsó simításokra váró közel 100 célprojekt alapján ez bizony nem majd valamikor, és nem évek múlva várható. Ha még nem vagy résztulajdonos, ne bánkodj kérlek, senki sem tökéletes. Segíteni pedig 20 perc alatt lehet ezen a kis hiányosságon. Nem kevésbé jó és igen sok pénzt jelentő információ, hogy lesznek olyan célprojektek, különböző országokban, államokban történő beruházások, amikben a már meglevő részvényeiddel szintén tulajdonostársként tudsz részt venni. Ez pedig azt jelenti, hogy azon célprojektek nyereségéből is osztalékra számíthatsz. És ezek között vannak, amiknek a megtérülési ideje nem több, mint 3 év. Elmondom még egyszer, mert nem nyelvbotlás. Körülbelül 3 éven belül már nyereségesre tud fordulni egy-egy ilyen beruházás, amiben a már meglevő holding tulajdonrészeddel szintén tulajdonos leszel. Többek között a rövid határidejű megtérülés is olyan szempont, ami miatt a gazdasági érdekszférák, országok vezető politikusai nem mennek el a Skyvi gyorsan és olcsón megépíthető közlekedési szállítási rendszere mellett. Csak még egy rövid történet. Interneten videó kapcsolatban volt köztünk az egyik fiatal vezetőségi tag. Alexei elmesélte, hogy az Indonéziában rendezett vasúttechnikai világkiállításon oda sétált a Skyvi standjához egy jól és szemmel láthatóan drágán öltözött úr. Közölte, hogy ő az egyik legnagyobb bányavállalat vezetője, és nagy mennyiségű anyag mozgatására keres megoldást. Megkérdezte, mennyi kőzetet tudunk szállítani. Visszakérdeztem, mire volna szüksége. Elég nagyképűen kijelentette, hogy neki percenként 60-80 tonna kőzet mozgatására kellene kapacitás. Számítva arra, hogy sajnálkozva azt válaszolom, erre mi nem vagyunk képesek. Felajánlottam, meséli Alexei, számoljuk ki. Egyetlen vonalon évente 200 millió tonna áru szállítására képes a Skyvi rendszere, vagyis visszaszámolva percenként több mint 400 tonnát tudunk mozgatni. Ezek után az úriember gyorsan magához vett minden prospektusból egyet, udvariasan megadta az elérhetőségeit, kérte, hogy keressük őt mi is, és csendben elment. Valójában a nagy nyilvánosság előtt még nem került bemutatásra a teherszállítás, ennek ellenére már keresik, sőt vannak aláírt előszerződések. Azzal fejezte be, aki nem hisz a projektben, ugyanolyan meglepetés vár rá, mint a bányaigazgató úrra. A ma még szkeptikusok igen hamar megtanulják a Skyvi nevét, ám bár akkor már csak kívülállóként szemlélhetik, mint elképesztő sikersztorit. Egyébként most július 1-én Marinagorkában, vállalkozásunk bemutató és tesztparkjában megnézhetjük a unitrakokat is, vagyis a teherszállító egységeket. Ha időd, kedved van, gyere el velünk, láss mindent eredetiben a saját szemeddel. Ahogy arról már írtam, beszéltem, a ReSkyvi egy startup vállalkozás. A startup leegyszerűsítve olyan induló nemzetközi vállalkozás, amelytől rövid időn belül hatalmas fejlődés várható. Ilyen volt például a Facebook. Náluk 7 évig tartott, amíg a részvényeik tőzsdei forgalomba kerültek, és az addigi befektetők értékesíthették azokat, illetve a hosszabb távon gondolkodó korai befektetők mondhatják el magukról, hogy mára többszörös milliómosok.
A Skype-nél már nem kell több évet várnunk, bár ha a Facebook példájánál maradunk és megkérdezzük a résztulajdonosokat ma, hogy döntenének, azt hiszem örömmel várnának újra néhány évet, hogy a pár ezer beinvestált dollárjuk most több milliót érjen. Gondolj bele, a Skype technológiája hamarosan ugyanolyan természetes lesz, mint ma az okostelefonok használata. Te pedig a holding minden bevételéből részesedsz, mert támogattad a megvalósulását. Nélkülünk, kisbefektetők nélkül sokkal lassabban, sokkal nehézkesebben jöhetne létre. Részletesebben beszélek erről a prezentációmban. Nos, ezért tartanak bennünket ilyen nagy becsben. Vásárolni most kell. Most, amikor még messze névérték alatt veheted meg a tulajdonos társájogosító részvényeidet. Természetesen lehet évek és évtizedek múlva is, mint ahogy lehet Apple vagy az említett Facebook, de bármelyik részvényt venni ma is, de könyörgöm, nem mindegy mennyiért. $1 200 darabot, vagy $200 egyetlen darabot. 2-3 év úgy megy el, hogy szinte észre sem vesszük. Játsz el a gondolattal, ha 2-3 évvel ezelőtt az égiek elé csodornak egy ilyen sanszot. Több milliós éves osztalékról beszélünk, barátom. Ma hogyan élnél? Mit tennél meg? Mit vennél meg? Mit engednél meg magadnak? Vagy ami talán még fontosabb, mi az, amit soha többé nem kellene megtenned, mert résztulajdonosként gazdag és az idejével szabadon rendelkező ember vagy. Ha ma nem alapozod meg mindezt, pár év múlva megbocsájtod magadnak? A Skype fejlesztéseire akkora szükség van, hogy azt a kényelmes kis világunkból, csak a televízióból értesülve bolygónk elkeserítő állapotáról valójában fel sem tudjuk fogni. A Skype rendszereivel a ma utakra, vasútra, szállításra és utaztatásra költött milliárdok 50-60%-a megspórolható, és a továbbiakban mindössze a mostaninak 10-20%-ából üzemeltethető. Ezért a hatalmas érdeklődés a döntéshozók részéről, ezért folynak a tárgyalások a világ szinte minden szegletében. A Skype törekvéseinek most van szüksége a támogatásunkra, és a bizalmadért nem kevesebbet ajánl fel neked, mint azt, hogy betársulhatsz a $400 milliárd érő vállalkozásba. Részt venni valamiben, ami ennyit ad az utókornak, a tudat, hogy bent van a kezed egy élhetőbb, egészségesebb millió építésében, olyan jó érzés, amit csak az élhet át, aki már belülről látja. Nagyon-nagyon igaz. Az univerzum úgy működik, hogy ha adsz, akkor kapsz is. A szerdai beszámolunk neked az elmúlt hét eseményeiről jellegű webkonferencián többször is, és a budapesti élő rendezvényen is elhangzott. Több mint 10 olyan technológia van már kidolgozva, amiről eddig még nem hallhattunk. A júliusi Ecofesten ezekre is betekintést kapunk. És a cégünk önfenntartóvá válása után folyamatosan piacra fogják vinni. És ezekben is részt vehetsz. És ezekből is részesedni fogsz. Mondd felett röviden megfogalmazható, mit jelent mindez számodra. Skype társtulajdonosként ebben a földi életedben anyagi gondod soha többé nem lesz. A gyakorlati lépéseket megtalálod a honlapomon, de természetesen szóban is szívesen elmondom, számíthatsz a segítségemre. Dönts jól és mielőbb, mert ez az ajtó nem nyílik ki többet előtted. Tóth Vivi voltam, kívánok szép napot!